Sziasztok, sziasztok, üdv mindenkinek! Ma egy újabb meghívottal fogunk beszélgetni a csatorna keretein belül, egy kedves barátommal, akit a csillagászaton keresztül ismertem meg. Nagy Istvánról van szó, a Szentegyházi Meteoállomás Facebookos weblapnak a vezetőjéről, tulajdonossáról, és persze, mint ahogy a lapnak a címe is mondja, Szentegyházon van egy meteoállomás, ami amatőr kézben van, és az övé. És akkor, Pityu, szia, üdv nálunk! Üdv, hello, sziasztok! És jön is az első kérdésem, a csillagászattal majd később egy kicsit foglak kínozni, de addig is, hogy jött a szereteted a meteorológia iránt, és honnan jött az ötlet, hogy csináljál egy amatőr kézben levő meteoállomást, amelyik szerintem, vagyis tudtom szerint egy elég egyedi dolog a környékünkön, bár lehet, hogy tévedek, mert én sok ismertem ebbe a térbe. Kezdjem a történettel? Persze. Akkor mutatnék egy könyvet. Oké. Instrukcióni. Olvasd el. Instrukción pentru stațiile și posturile meteorologice. Ez egy ilyen gyönyörű, szép kommunista kötésű könyv. Na, hát olyan 6 éves lehettem, 7 éves körülbelül, amikor rájöttem, hogy a felhők mozognak az égen. Ez ugye egy evidens dolog az embernek, hogy hát a felhők mozognak az égen, csak ez annyira már beütött akkor engemet kölyökként, hogy nem tudtam a szememet levenni róluk, ugye, amikor rájöttem, hogy azok istók, azok nem állnak az égen, azok mozognak, azok mennek. Másik dolog meg az, hogy ugyanakkor körülbelül 6 éves koromban, vagy még talán korábban, 5 éves koromban lehetett az, amikor volt egy nagy vihar Rozsdolán, felső háromszéken, és én nagyon be voltam rezelve tőle, ugye? És nekem volt egy nagyon szerető, de kicsit kellőképpen szigorú nagyapám, ugye, Rozsdolán, és ő megunta, hogy én nyavajgok, nem szerette a nyavajgást, megfogott, és kivitt az udvarra. Amikor villámlott törgött, ugye? Ezt akartam kérdezni, a vihar közepén. Nem a közepén, a vihar az ott Gelence felé volt, tőlünk délre, ugye, de hát nekem úgyis elég jesztő volt, és még esti órában is volt, hogy még félelmetesebb volt, ugye, mert a villámok ott sötétben jobban látott. És megfogott, és azt mondta, hogy nézzed, azt mondta, ne féljél, hanem nézzed. Hát én úgy meg voltam rökönyödve, hogy én magamhoz se tudtam volna szólni, nemhogy máshoz, ugye? És aztán egy idő után, ugye ez a terápia, hogy szembesülj a félelmeiddel, hogy szokd meg őket, hogy ne félj tovább tőlük. Úgy kezdett szép lenni. Meg kezdtem megnyugodni. És nagyapám is kérdezte, hogy hát, na ugye nem bántott. Na lett-e valami bajod? Ugye nem lett semmi bajod? Na, akkor kell-e sírni? Kell-e bőgni ezen túl? Ja, Istenem, hogy dörög. Hát nem. Utána pedig úgy lassacskán azon vettem észre magam, hogy amikor jött egy vihar, kezdett villámlani, törögni, az ablakra rá voltam tapadva. És akkor jött ez a könyv, amit mutattam az előbb, ezt édesapámtól kaptam, hát lettem 8 éves. Román szakirodalom van benne, de vannak benne ilyen-olyan ábrák, amelyek úgy a fejemben megmaradtak, és ezeket nézegettem, ezeket a rajzokat, mert ugyebár nem nagyon értettem, amit ír benne. Viszont tudom, hogy amikor utaztunk Szentgyőrről Kézdire, a kézdi meteoállomásra beláttam az útról. És akkor láttam ezeket hogy fordítsam, hogy jól legyen, úgy ezeket a műszervédő házakat, nem akar a kamera annyira fókuszálni rá sajnos. Ezeket a műszervédő házakat ugye a mezőben láttam, és engem valami ugye elkezdett érdekelni ez a dolog, hogy kell mérni a hőmérsékletet, csak úgy bennem maradt. Aztán próbálkoztam az idők folyamán, nagyobb koromban minden a fenével, ugye, de sok minden irány zsákutcának bizonyult, úgyhogy csak itt kötöttem ki.
És akkor innen jön a szereteted a meteorológia iránt. Így van, így van. És honnan jött az amatőr meteoállomásnak a megépítésének az ötlete? Mikor jött, mióta létezik? Hát én 2008-ba kerültem ide Szentegyházára, akkor 2013 őszén volt az, hogy megismerkedtem itt egy helybéli emberkével, ugye, akiből jó barátom lett, jó barátság alakult ki köztünk, és ő vele beszélgettem egy délután, ugye, és kiderült, hogy ő dolgozott egy pár hónapot az udvarhelyi állomáson, amikor ott még volt szolgálat. És én mondtam, hogy én gyűjtöttem, az igazság az, hogy az idők folyamán gyűjtöttem ilyen műszereket, ugye, és eldöntöttük, tehát nem egyedül döntöttem el ezt a dolgot, eldöntöttük, hogy csináljunk egy mérőállomást, mert őt is érdekelnék ilyen adatok, ugye gazdasággal foglalkozik, kártészmérnök végzettsége van, fenyőfa csemetéi voltak akkor még, és na jó, ő azt mondta, ott van neki a kárt, ott hely van elég, oda rakjunk ki ezt, és kezdjük el mérni. Ez volt 2013 őszén, 2014 tavaszán volt az, amikor egy ilyen kezdetleges műszervédőbe kiszerelődtek analóg műszerek, ugye egy csapadékot, páratartalmat, hőmérsékletet rögzítettem akkor velük. Na, és aztán ez így ment tovább. És nyert el a pénzt, gondolom. Igen. Természetesen. Igen, tehát bármilyen technikai hobbinak van egy ilyen vetülete is, ez nem csak a meteorra vonatkozik, hanem igaz a csillagászatra is, de arról még mindig nem beszélünk. Hány ilyen meteoállomás van Romániában, Európa szinten, magánkézben, sok, kevés? Tudok olyanokról, akiknek van automata állomásuk itt felszerelve. Most itt is az a helyzet, hogy ugyanúgy, mint a csillagászatra reflektálva, hogy lehet 500 lejes távcsövet is venni, és lehet 10 000 euróst is venni. Ugye, na most itt a technikai háttérrel, a meteóban is ugyanaz a helyzet, hogy most meg lehet venni olcsóbb állomáskát, jól működnek azok is, de lehet venni profitbakot is drágábban, ugye. Most itt is körülbelül ugyanígy megy a dolog. Sokan használnak egyszerűbb állomásokat, tehát tudok róla, például Ploiesten, Brailán, akkor van egy ismerősöm, aki Maros mellett működtetett egy profi automata állomást, ugye, na neki volt egy ilyen műszervédőházzal mindennel, ugye, ellátott profi állomása. Egy haverom, ismerősöm, aki nagyon sok képet szokott küldeni, és én is a képeit osztom meg, egy fenyédi származású úriemberről van szó. Ő is például szélmérő állomása van, azt hiszem Fenyéden. Akkor vannak, akik például az időképre küldenek be adatokat, így klasszikus mérés. Amikor azt mondom klasszikus mérés, az azt jelenti, hogy analóg főmérővel, tehát nem digitális. Igen. A dolog. Analóg méréseket végez, küldi be az időképnek, tehát vannak még, akik foglalkoznak az időjárás megfigyelésével. Értem, tehát nekem ugye elsőre mindig egy olyan ritka hobbinak tűnt, mert gondolom ez annak is kiírható, hogy neked igazán megvan a Facebook oldalad, ahol sokszor poénos, jópofa bejegyzésekkel elmondod, hogy mi történik, és ezt úgy másnál nem láttam, tehát más lehet nem is annyira aktív a szociál platformokon, vagy valami. Nem, tehát vannak például román platformokon, van a Furtun Romania csoport, ott még foglalkoznak elég aktívan, viharvadászattal, meg ilyesmikkel, tehát vannak, tehát az amatőr meteorológia is nagyon megy. Amúgy. Én akkor lepődtem meg, amikor kezdtem a témával foglalkozni Facebook szinten. Akkor lepődtem meg, hogy vannak.
Viharvadászok alatt azt képzeljen most el, amit a Discovery Channel-en is látok, hogy ülnek autóba és rohannak a viharok után, ahogy a Van olyan haverom is, igen, hogy vannak olyanok is, akik kitelepednek, várják a vihart. Jó, nem olyan szinten, mint mondjuk Amerikában, mert Amerikában az egy életforma, mivel hogy az emberek élete a tét, ugye? Igen, itt nálunk csak hobbistákról van szó, akik szeretik az adrenalint, amit egy ilyen vihar nyújt, ugye. De hát nem éppen hagyománynak nevezhető, mert még túl fiatal a dolog, de úgy néz ki, hogy kezd beindulni ez a mozgalom, ez az amatőr, meteo, vihar megfigyelés, spotting, meg storm hunting, ugye, a viharvadászat, ez nálunk is az országba kezd egyre inkább beindulni bizonyos körökbe. Igen, ezen nem csodálkozom az utóbbi időben, amilyen viharjaink voltak közben, amiket összerakott azért. Én is így vagyok vele sokszor, hogy félek is tőle, írtózom, de ugyanakkor lenyűgöz. Tehát, hogy nagyon-nagyon érdekesnek találom. Tehát ez az egész vihar, ez az ivatar szezon, ez nekem is olyan, mondjam azt, bocsánat a kifejezését, ilyen jobban nem tudom kifejezni magam, ilyen skizofréniás dolog, érted? Hogy egyik felől ott van az, hogy nem akarom, hogy baj legyen, mert nem vagyok gonosz, hogy azt akarjam, hogy az embereknek baja legyen. Másik oldalt ott van meg az, hogy amikor az idő elbolondul, hát az az elemi erő, érted, ami onnan fentről le tud jönni, az valami elképesztő. Igen, a kicsikének érzed hirtelen magad. Pontosan. S ha már beszéltünk a Meteo állomásodról, ha megkérlek szépen, és nem egy hadititok, nem egy államtitok, bemutatsz egy pár felszerelést, mit használsz, mivel dolgozol? Jó, nem hadititok abszolút. Mutatok akkor egy pár képet. Oké. Na. Hogy kezdődött az egész, ugye az előbb mondtam, hogy analóg módon mérődtek a dolgok és rögzítődtek, hát ez volt a műszervédőházamnak a belseje. Ez még 2015-ben volt, látszik itt, nem? A főműszerem, az egyik főműszerem az úgynevezett higrotermográf volt, amelyik egy hetes ciklussal rögzítette a páratartalmat itt felül, és a hőmérsékletet itt alul. Ugye ott látszik, napokba be van osztva a henger. Nem volt digitális módszer akkor még ment az old school metódussal. És ezt még használod, vagy már lecserélted digitális? Nem használom, de itt van megőrzött állapotban, jó állapotban félre van téve. Just in case, tudod, hogyha véletlenül valami megomlik, akkor ez még mindig megbízható, ez izomerővel működik. Igen. Itt pedig van egy hajszál higrométer, ugye úgy hívják a kütyüt. Ez a páratartalmat mutatja, klasszikus műszerke, lengyel, ugye, ugyanaz a gyártó gyártotta ezt, mindezt. Ott háttérben vannak a hőmérőim, voltak a hőmérőim, nem látszanak ettől a nagy betránktől, de higgyétek el, ugye ott vannak. Ez volt a csapadékmérőnek a mérőhengere, amelyekkel ugye az esőt mértem volt. Közben most veszem észre, hogy az egyik hőmérő itt elől az előtérben azért elég szépen látszik, úgyhogy itt is van egy hőmérő. Na, ez egy másik fotó a műszervédő belsejéről, ez már később készült. Itt már a páratartalom, a hőmérséklet van rögzítve egy hetes ciklussal, itt már be volt indítva az automata állomás. Csak néha-néha csinálok ilyent, hogy beindítom a klasszikus mérőműszereket, hogy hasonlítsam hozzá az automata állomásnak az adatait, hiszen én még mindig a klasszikusba bízok a legjobban. És találnak? Nem muszáj találjanak, mert hogyha nem, akkor veszek róla, hogy találjanak. A másik nagyon gyönyörű klasszikus mérőműszer, ez az úgynevezett szélzászló, ez a Wild-féle nyomólapos szélzászló, ugye itt, ami látható. Ott van észak, dél, kelet, nyugat, és ez a
kütyű mutassa a szélnek az irányát, és az a lemez, amelyik oda felül fel van rakva, az a szélnek a sebességét itt lehet leolvasni. És amint látható, az éppen egy viharba van lefotózva, mert ez a lemez felül az eléggé majdnem vízszintesben van, ugye. Tehát itt volt ilyen... Igen. Ha vízszintes, akkor mit jelent, mennyivel fúj a szél? Hát normálisan szabvány szerint ezt a típusú műszert 9 méter per szekundumig lehetne használni, viszont lehet a fölött is, 20 méter per szekundumig lehet elmenni vele, de hát itt amit mér, az egy olyan jó 75 kilométeres szélnek felel meg. Megértettem. Na, akkor itt van egy másik, majd hogy nem múzeumi példány, ez egy erre a nagyítató látszadjon, ez egy, nem akarja kiélesíteni, Airfus Steiglitz német páratartalom mérő, higrométer, itt fel van függesztve egy ilyen hajszál, egy szál haj van benne, az nem látszik, ugye, mert túl vékony. A hajszál, ahogy nyúlik, a tű megy el arra fele, a hajszál, ahogy zsugorodik, már szárazott a levegő, a tű megy el arra felé. Ilyen nagyon egyszerű kütyű. Egyszerű, de működik? Akkor a legcsodálatosabb műszereim egyike, hogy mondjam, így ez a napfénytartam mérő, amelyik itt éppen nagyon be volt zuzmarásodva. Ez nem más, mint egy nagy üveggolyó, ugye 10 cm átmérőjű, és a nap, ahogy megy az égen, ez fókuszálja a fényt, és kiéget egy papírt a háta mögött. És az működési elve nagyon egyszerű, mert amikor süt a nap, akkor nem éget, illetve éget, és amikor nem süt a nap, amikor felhős az ég, akkor nem éget. És hogy mondják, a csillagászati időben mér, minden napórát úgy kell elképzelni, csak annyi az egész, hogy olyan napóra, amelyik éget. Tehát az órát is le tudod róla olvasni. Igen. No. Nagyjából ilyen dolgokkal kezdődött az egész, és most jelen pillanatban a dolog úgy néz ki, hogy van egy ilyen műszerkárt, amit látható, ez a régi műszervédőház még az analóg műszereknek megvan. Itt van az automata állomás ezen az oszlopon, ugye ezen van rajta mindenféle szenzor, amire szükség van. Akkor ott még egy kezdetleges csapadékmérő eszközön volt, most már van egy vérprofi, ugye, köszönet a helyi hegyi mentőknek, kaptam egy támogatást tőlük. Az szép. Nagyon szép. Mert műszaki bizonylattal van ellátva, azzal rendelkezik ez az új csapadékmérős. Az adatok megbízhatók. Így néz ki most a izének a műszervédőháznak a belseje, ugye a klasszikus hőmérők. Hadd erre megpróbálok nagyítani. Jól van, ne? Van egy klasszikus hőmérő, mi úgy mondják az ordinár hőmérő, mi úgy mondjuk neki, ugye szép magyarul ordinár. Erről olvasod le gyakorlatilag, hogy hány fok van, ugye? Igen. És van két speckó hőmérő, amelyik az egyik, mint a lázmérő, a maximum értéket méri, ez a felső. Tehát ez olyan, hogy melegszik, megy fel a higany benne, és aztán ott megáll, hiába hűl vissza az idő, az a higanyszál az ott marad. Ugyanúgy le kell rázni, mint egy hőmérőt. Akkor a másik, amelyik ugye a Sedwick, az a kedvencem, az egy ilyen nagyon cuccos dolog, ebben alkohol van, nem azért a kedvencem, mert alkohol van benne, ugye látszik, ne átlátni, hanem azért, mert az alkohol kolonnába bele van rakva egy ilyen kicsi kerámia kütyű, és ahogy a hőmérséklet csökken, ezt a kütyűt az alkohol kolonna viszi magával. Viszont amikor a hőmérséklet megfordul, kezd növekedni, az alkohol az tovább megy, de ez a kütyű ott helyben marad. És akkor nem kell más ebbet csinálni, megnézni, hogy ez a vége a kütyűnek, a jobb szélső vége, mekkora értéket mutat. Az volt a minimum hőmérsékletet. A napi minimum. Így van, és akkor ugyanez az már ismerős az előző képekről. Ugye egy helyi szentegyházi csajszínak van benne a haja, nagyon jól mér. Tényleg haj van benne? Tényleg haj van benne, igen, emberi haj. Én komolyan azt hittem, hogy ez csak egy mondás is, valami más vékonyság. Nem. Szőke, természetes szőke, hajszál kell vele. Na tessék. Úgyhogy festett szőke nem jó. Okay. Na.
Akkor itt látható az automata állomásnak az árboca, alulról fotózva, ugye a napellem, ott abban van benne az automata kütyű, ez egy DCF óra van ebbe, vevő, ugye DCF vevő, ez a frankfurti atomórának a jeleit fogja, szinkronizálja az órát, és ebben az árnyékoló ernyőben van benne a hőmérséklet és páratartalom szenzorom, minden ugye oda megy be abba a kütyübe a alul, fent látható az anemométer, ez méri a szélsebességet és a széliránymérő. És akkor itt van egy ilyen antenna, meg 433 MHz-en nekem rádiónnal az adatokat küldi haza minden percben. Na, ez pedig az iroda, ugye mondjam azt, tehát a hálószobának a fala, hogy mondjam így, az íróasztalommal, a régi képernyő, az ott CD. Itt is vannak klasszikus műszerek, ugyebár. Kicsit reazummolok ezekre is, hogy mi van. Na pont, Szidóniára zummolt rea. Ez itt egy régi orosz barográf, légnyomásíró. Levegőnek a nyomását rajzolja rea egy 7-es ciklussal erre a papírra. Ez nagyon régi. Akkor van egy újabb, ugyanilyen kütyű, tehát ugyanilyen, csak teljesen más, ugye? De ugyanazon az elven működik. Itt hátul látható a levegőnyomásnak az ingadozása, és akkor itt vannak az állomásnak a beltéri egységei is, akkor az egész data burst, az egész adatcsomag itt ezen a piros, a kinti antenna, amit az előbb mutattam, az a kinti antenna kiadja a jelet. Ezek a kütyük átalakítják digitális jellé, tehát visszaalakítják a rádiójelet, és bemegy egy ilyen nagyon mezei, nagyon olcsó konzolba, amit fent van a falon. Igen. És ennek a konzolnak csak annyi az egész szerepe az ég a világon, csak annyit kell, hogy csináljon, hogy ezeket a jeleket ő átkonvertálja, és USB-n keresztül nekem beküldi ebbe a programba, mert ez a program a lelke az állomásnak. Az egyik lelke az, ami kint van ott a kártban, amit mutattam, a másik lelke, hogy mondjam úgy, az ez a progi, ahol feldolgozásra, rögzítésre és továbbításra kerülnek az adatok. Na, és itt archivál a gép, ott van egy örökké működő számítógépem, amelyik menti az adatokat, és küldi ki bizonyos közösségi hálókra. És az ott egy porszívócső. Értem. Az is egy fontos eleme. Ja, természetesen, mert ugye néha-néha takarítani is kell. Igen. Akkor az egész állomásnak, vagyis nem is az állomásnak, inkább nekem a szememfénye, az ez a műszer itt felakasztva, ez a gyönyörű, szép, csillogó, villogó műszer, ez egy higanyoszlopos barométer, ez a légnyomás mérésnek az etalonja. Tehát ugye a higanynak a súlyát használja a légnyomás méréshez, és Torricellinek a kísérletén alapszik, hogy egy 76 centis higanyoszlop, hozzávetőlegesen 76 centis higanyoszlop, körülbelül ugyanannyit nyom, mint az egész atmoszféra, ami fölötte van. Tehát kiegyenlítik egymást, ugye? És akkor a légnyomása változik, ugye a higanyszint is normálisan változik, ugye? Viszont a higanynak a falsúlya azt ismerjük, hogy mennyi. Ez egy majdnem kis ferdítéssel nevezhető egy abszolút műszernek, ugye, amelyik, ha jó a vákumot benne itt felül, nincs légbuborék benne, akkor ennek az értékei tökéletesen megbízhatóak. Tehát ezután állítok én mindenfélét, ami egyszer légnyomást mér. Az automatát is, a barográfokat is mindenfélét. Értem. Tehát az, hogy a digitális működjön, oda egyszer kell legyen egy analóg komponens, ami ott utána állíthatsz. Így van, így van, így van. Na, akkor az előbb mutatott célzászló az most kisebb helyre került ide, mert ugye új helyre költözött ki az állomáson most a tavaly április 2-án. Egy reprezentatívabb hely, itt látszik, ne látod, háttérben a Délharg, itt a Sepsiszentgyörgy, ott arrafele van, most ott arrafele vagy. És új helyre költözött, mert az a lényege, itt is látszik a jó szeles, amúgy jó szeles vidékünk van nekünk itt. Igen. Meg ködös. Igen. Ott háttérben egy szivárvány, hogy még legyen szebb, ugye?
Mondjam azt, a lovak nem hiányozhatnak, ugye? De édesek. A barátom, ugye, akiről az előbb beszéltem, akivel ketten indítottuk ezt a projektet, ő lovakot tartott, vannak kint kukucskálnak be, szegények, ugye, zöldebb füvet kívántak örökké, ugye, mert ők ott lent, hát nagy a terület, ahol vannak, de lejártak, és itt azért megmaradt a zöld fű, és kívántak. Na, amit akartam mondani, a csapadékmérés az klasszikusan is kell működjön. Ott van hátul az új csapadékmérő, amúgy ugye, amit a hegyi mentőktől kaptam, hogy mondjam úgy. Ez az etalonált, viszont ez csak esőt tud mérni, folyékony esőt. És akkor a klasszikus módszert használom a havat mérni, hogy ezt a nagy hengert, ugye, amikor belehavazott 24 óránként béhozom, megolvasztom, lemérem, közben viszek ki egy üres hengert, amelyeket felrakok ez helyett, és akkor a hómérés az még mindig a klasszikus módon megy. Értem. Na jó, azt nézem, hogy több kép az állomásról nincsen. Egyelőre ennyi, aztán ha még akarod, még mutatok képeket. Informatív, tetszik. Na, köszi szépen. Szerintem egész érdekes. Én megijednék ott egy pár adattól, ahogy néztem a monitorodat, a képernyődet. Mert? Mindig bajom volt az adatokkal, tehát ez most semmi vészes, ez csak velem van a baj. Na jó, és akkor a meteoállomásról valami plusz, még valami érdekesség. Másképp így haverok között, és így a nézők előtt is azért elmondom, hogy megnéztem volna annak a szőke csajnak a képét, mikor először kértél tőle hajszálat. Meglepően objektíven kezelte a dolgokat, azt mondta természetes, oké, rendben, aztán a következő nap egy borítékot a kezembe nyomott. Mondtam, hogy nem voodoo babázni akarok, tehát nem arról van, hogy nyugodtan megbízhat bennem, mert se DNS mintát nem mentek el, semmi, kizárólag csak szakmai célból kell. Értem, nem fogod klónoztatni. Nem. Oké, és akkor ilyen záró kérdésként, igazán, mert csillagászok vagyunk és szeretjük a csillagászatot. Igen. Te foglalkozol a csillagászatnak egy érdekes részével, amelyiket kevés embert ismerek, aki vele foglalkozna még rajtad kívül, mégpedig a rádiócsillagászattal. Igen. Mit jelent ez? Miért kezdtél el rádiócsillagászni? Miért érdekes? És akik esetleg érdeklődnek a témában, mit ajánlasz nekük? Hát, meg ezt most egy kicsit össze kell szedjem magam. Tehát kezdjük onnan, hogy mi a lényege a rádiócsillagászatnak? Hát, most egy nagyon bamba kérdéssel fogok válaszolni erre. Okay. Rádiócsillagászatot űzheted akkor is, amikor felhős az ég, ugye? Igen. Na, rádiócsillagászatnak, amit amatőr rádiócsillagászatnak nevezek én, amit fogalmazzak úgy, amit üzök én, az, hogy is mondjam, inkább, tehát több közel van a Föld bolygóhoz, mint magához a csillagos éghez. Ugye van ez a VLF rádiócsillagászat, de idézőjelbe tesszük ezt most. Igen. Sokszor volt, hogy ordítottam, ugye, amikor az észlelő táborokban valaki az invertert elindította, és még te is haragudhatsz rám, mert neked is sokszor megtiltottam, hogy már pedig oda invertert nem viszünk ki, mert én nekem a szuper érzékeny vevőmet ugye zavarja. Igen. A Föld légkörének, mágneses terének és a felső ionizációs öveknek nagyon érdekes kölcsönhatásai vannak, és ezek a kölcsönhatások, ezek a folyamatok, ezek olyanok, hogy a hallható tartományba rádiójeleket sugároznak ki, hogy fogalmazunk. A hallható tartomány az most ez a VLF rádiócsillagászatban, megint idézőjelbe teszem ezt, hogy rádiócsillagászat. A VLF tartományú természetes rádiójelek, ezek olyan nagyjából 1 kHz-től 5 kHz-ig terjednek, és az úgynevezett szinkrotron sugárzás, szinkrotron mechanizmushoz köthetők.
Jöhetnek például a villámlások által kibocsájtott rádiójeleknek, hogy azok végigmennek a Föld mágneses erővonalain, visszaverődnek a déli féltekérről, és visszautaznak megint a mágneses térvonalakon hozzánk. Azok a jelek nagyon módosulnak, ugye? Gyönyörű, szép dallamos hangokat hoznak ki a villámnak a recsenő, nyers rádiójeléből. Én ezt mindenkinek, akit érdekel, természetesen akit érdekel, mindenkinek ajánlom, hogy keressen utána a VLF rádió. Az a helyzet, én inkább angolul kaptam erről szakirodalmat, úgyhogy azért mondom angolul, hogy Natural Radio, tehát Natural Radio, vagy VLF Natural Radio. És vannak anyagok fent a YouTube-on, én is tettem fel egy ilyen videót, amelyekben hallhatók a VLF whistlerek, akkor vannak a tweakek, vannak mindenféle ilyen-olyan dolgok. Akkor, amikor a csillagászathoz kapcsolódik, ez már ugye csillagászat, a nap és a Föld magnetoszférája közötti kölcsönhatás is gyönyörű dolgokat tud kihozni, mint a hajnali kórus, vagy a riserek, húkok, meg mindenféle, ezeknek mind ilyen gyönyörű, szép angol nevük van, ugye? Ezek utalnak a napaktivitásra. Akkor, amit még ugyancsak rádióval meg lehet oldani, az az, hogy 21,5 MHz-en, ugye az a csúcsa ennek a tartománynak, a napnak az aktivitását meg lehet figyelni. Tehát például, amikor van egy erős napkitörés, akkor a 21 MHz körül a háttérzaj megugrik. Azt úgy kell elképzelni, hogy körülbelül megy úgy, hogy és akkor hallasz egy ilyen, hogy egy ilyen durva dolgot. Élőben hallod a napot, ahogy egyet lőtt rádiótartományba. Igen, meg mindig a tengerhullámzásra emlékeztetett. Pontosan. És ezeket a dolgokat űzni nem kell más egyéb, mint egy ilyen kicsi, ekkora kütyű. Ennyi az egész. Oda jár egy ostorantenna, ide jár egy fülhallgató, itt vannak ilyen-olyan kontrollok, itt vannak ugyanolyan kontrollok, szűrők, 9 voltos ellen dugott be egy rekorderbe, vagy itt van a kedvencem, amit te is ismersz, ez egy házi készítésű, saját készítésű kütyű, amelyiken külön lehet na hol vagy, mert nézzek, nem kapom ezzel, külön lehet a szűrőket benne válogatni, milyen sávtartományokat szűrjön ki, miket engedjen át, itt is ugyanúgy. Ezt te készítetted? Ezt igen. Na. A kocsi aksira csapod reja, rakod ki az antennát, dőlsz, hanyatsz. Nagyon hamar bele lehet aludni az ajába, mert nagyon kellemes. Én azt élveztem, hogy ott van például Várhelyi Atát is, amikor egyszer beült a székbe, és egyszer nézem, hogy el van aludva. Van egy ilyen nyugtató hangja ennek az egész háttérnek, ami teljesen természetes eredetű rádiójelekkel van tele. Nagyon érzékenyek ezek a kütyük, ezért mondom, hogy nagyon messze kell vele utazni mindenféle villanyhálózattól, meg mindenfélétől. Tehát a városban a villanyhálózat mellett egész... Nem, az esélyed sincs. Tehát ez olyan, hogy például fent voltunk az Ojtóztetőn, Osdolán, ugye hát az Osdolától hány kilométerre van légvonalba. Fogalmazunk úgy, hogy elég sok, és az 50 Hz-es háttérzaj ott is halszik. Tehát olyan messze kimegy. Ez a villanyhálózatnak az olyan. Hát így van, mint amikor fent a hajtán még nem volt felvéve a villanyemlék. Te ott voltál, amikor hanyatestem a székkel, amikor Molyó bekapcsolta az inverterét? Igen. Ez a tipikus mozi jelenet, hogy fel van téve a fejhallgató, a füledre, és akkor egyszer csak, mint a nyakon vágnának egy lapítóval. Igen. Fülhallgató les, Pityu egyet kiabált. Na. Na igen. Oké, rendben. Akkor köszi szépen. Szívesen. Mindig jó veled beszélni, mindig élvezem, mindig érdekes információkat mondasz, majd aztán még visszavárunk idővel. Hát aztán minden további nélkül. Köszi szépen. Na, nagyon szívesen, Misi. Köszi, szia. Szia.